Betérhetünk a gondolat. Á, majd mindenféleképpen, de szerintem tegyünk még egy utolsó próbát. Csak kortyolok egy kicsit a kulacsomból, mert már ki vagyok száradva. Ott volt a friss víz. Abba pisálnak a halak. És a medve is beleszarít, na és? Így áll csak, nehogy kiszáradj. Most volt csak igazán használni a nyelvet. Igazán kedves, hogyha mindig odafigyelsz rám. Ez a sok harc, ez a sok beszéd kifárasztott. Kopognál? Persze. Segíthetek az uraknak. Üdvözlöm! Alexander Snow vagyok. És szerettem volna beszélni azzal, ki tetőt és falakat adott körénk, hogy itt élhessünk ebben a remek városban. Már azt hittem, soha nem fogok találkozni ebben az úriemberrel. Maga esetleg a szolgálója? Úgy látszik, megsértődött. Veszélyesek itt az autós errefelé. Szóval ezt az Ankelon urat keressük. Esetleg be tudna neki mutatni? Természetesen. Miket meg nem engednek maguknak itt a szolgák? Nézd meg, beleülnek az uralkodó trónjába. Várjál csak egy kicsit, most mutatkozik. Ó, elnézést kérek, mélységes bocsánatkéréstel tartozok. Nem akartam megsérteni. Azt hittem, hogy maga csak egy nagyon jól szituált. Hogy mondtad, barátom? Szolgáló. De most már... Nem én mondtam. De most már látom. Egyszer, hogy is hívják magát? Alexander Snow vagyok, uram. Igen. Alexander. Miben segíthetek önöknek? Mint ahogy azt már mondottam, szeretném megköszönni magának azt a lehetőséget, hogy itt élhetünk nemes városában, Ankelonban, és hogy kaptunk tetőt a fejünk fölé, és lehetőséget adunk. Lehetőséget arra, hogy hasznosát tehessük magunkat a társadalom részére. Igaz? Az csak természetes. Szóval ezt szerettük volna megköszönni, illetve egy Komisz nevű úriember is kereste volna már magát, sokszor kereste már magát, és megígértem neki, hogy megpróbálok vele együtt megjelenni maga színe előtt, hogy elmondhassa magának a városával kapcsolatos építőjellegű kritikáit, melyben megfogalmazta azt, hogy a maga vezetősége jelen pillanatban ugye nem a, hogy hívta, kommunista szemléleteknek nem felel meg, és hogy mindenki minden, és nem lehet minden ember, mindenki egy emberé. No, ez volt a felszabadult szolga. Így van, így van. Nálunk az ilyeneket kivégzik. Hogy hívják ezt az illetőt, akiről szó van? Egy papíros... Molotovi? Igen, Molotovi, köszönöm. A Kiyoshi, mit tudunk erről az emberről? Molotoviről?
Hát tulajdonképpen, hogyha arról van szó, akire én gondolok, ő a városőrség tagja. És miért osztja meg az emberekkel ilyen jellegű gondolatait? Én ilyenről még nem hallottam beszélni. Igen, hosszan, bocsásson meg, ha kérhetek egy szót, nagyon hosszan taglalta nekem azt, hogy igenis a munkásoké minden, és nem lehetnek nagy urak, akik pénzt és adót követeljenek a néptől, mert a népé minden, akik dolgoznak. Értem. Akiosi, ha látja az illetőt, akkor adjon egy csákányt a kezébe, ugye föl a hegyre. Hadd dolgozzon. 10 000 kő nélkül ne jöjjön vissza. Értem. Ha megengedik nekem, egy olyan kérdésem lenne, hogy a ruháját azt látták. Mert... Micsoda? Igen? Olyan kérdésem lenne, hogy milyen ruhában volt, mert... Jól lenne tudni. Tudom, hogy hol lakik, azt talán segíthet. Akiosi nem tudja, hogy hol laknak az emberek? Hát tudom, hogy hol laknak, de... Abban kételkedek, hogy lehet, van még egy molotovi a város. Tényleg, bocsássák meg tudatlanságomat, hogy közbeszólok, de én újonnan érkező vagyok, és én azt hittem, hogy ez egy teljesen pozitív jellegű kritika. És ez a molotovi, ahogyan mondják, hogy a város, azt mondják, hogy más molotovi nem lakik itt, az egyedüli molotovi pár nappal ezelőtt érkezett. Nem kell szabadkoznia, barátom. Hadd kérdezzem meg, honnét jöttek maguk, és mihez értenek? Szívesen látott vendégek itt, önök is, mi mindenki. Kezdte barátom, te mindig jól bánsz a szavakkal. Vadász vagyok. És mit tud vadászni? Bármit elejt? Akármit. Remek, remek. Ez ügyben majd szívesen beszélgetek önnél. Ahogy óhagyja, nagy úr. És maga mihez ért? Én jó magam, Alexander Snow vagyok. Igen, ezt már mondta. Az Alexander házból. És igazából azért kerültem ide, mert így büntették a családomat. Hogy én itt vagyok, és ők ott. Azon kívül olvasott ember vagyok, aki a tudományokban jártas. Nagyon sok fajta olvasmányt olvastam, népekről, vallásokról. Persze. De, esetleg uram, ha mi érdekelheti, megtanultam a gólem készítő szakmát az itteni úriembereknek segítségével. Vagyis asszony segítségével. Az mindig jól jön. Azt hiszem, tudok önnek megfelelő munkát adni. A könyvtárunk eléggé el van hanyagolva. Van ott pár írás arrafele, de szeretném, hogyha bővülne az az írás, ami ott van. Több könyv érkezne. És honnan szeretnél beszerezni? Van bent pár. Igen? Könyv. Amiket örülnék, hogyha karban tartanának. Illetve, hogyha maga írástudó, akkor mindenféleképpen bővíthetné ott a tudást. Esetleg megírhatná a gólem készítés rejtelmeit. Egy gólemre. Az igazán hasznos. Itt aztán nagy becsben fogunk tartani itt a könyvtárban. Ha ahol... pedig elköltözünk, akkor pedig az ottani könyvtárunkban. Hallottam, hogy, bocsássa meg uram, hogy felbeszakítom, hogy el akar költözni innen egy bizonyos kimériai rész, de azt nem is tudtam, hogy maga az egész város is elköltözik. Nem az egész város, a város itt fog maradni. Csupán az itt lakók egy része fog jönni, illetve aki akar, az oda költözhet hozzánk.
Akkor Ankelon úr elhagyja a várost. Nos, ezeknek adminisztratív okai vannak. Bocsásson meg uram, nincsen közöm ezekhez a dolgokhoz, bár úgy érzem, hogy önmagáról elnevezett város az illik a székhelyéül is. De elnézést a tolakodásért. Tényleg nem akartam közbevágni. Nos, valóban jól látja a helyzetet, viszont más jellegű problémák miatt, stratégiai szempontból és egyéb nyersanyag kérdések miatt fogunk elköltözni. Illetve ezt a várost nem uralhatjuk teljes mértékben, ez a város a királyság része. Ja, értem. Bocsásson meg, ezért a varjak megkértek, hogy egy saját területet hozzunk létre. Saját szabályaikkal. Oda is szívesen látjuk az Ankelonhoz és a varjakhoz hű embereket, illes így önöket. Szetesen. Nagyon szépen köszönjük az invitációt és természetesen a vendégszeretésért és a lehetőségekért cserében majd mindent megteszünk. Jól mondom? Én kedves vagyok. Örülök neki. Viszont szeretném megkérni, hogy tartsa be a város szabályait, és megfelelő ruházatot alkalmazzon. Akiyoshi, adjon neki valami felsőt és cipőt. Elnézést, nagy uram, tényleg nem akarok tolakodó lenni, de rettentően érzékenyek a melbimbói. Ez engem nem érdekel. Értettük, köszönjük megértését, a gyurom. Akiyoshi ismerteti a városi szabályokat önökkel. Ha ezeket betartják, akkor semmilyen jellegű probléma nem lesz. Köszönjük a megértését. Ha bármivel lehetek a segítségükre, vagy bármilyen kérdésük van, akkor Akiyoshit vagy Yamato Matsut keressék. Értettük. Ők átadják nekem a megkereséseiket, de levelet is tudnak nekem írni. Vagyis hát ön. Nem tudom, hogy a barátja tud-e írni. Igen, tud írni. Bár a tinta forgatására is meg kell tanítani, de meg szokta oldani, hogy a papíron legyen valamiből írás. Ha még szakos is. Félre utal. Tanítsa meg akkor írni és olvasni, sokra nem megyek azzal, ha szarral keni össze a papírt és elküldi embereknek. Igen, úgy lesz uram, azon kívül még egy apró kérdést, ha megenged. A könyvtárat használhatják oktatásra. Örülnék, hogyha Odint is megtanítanák írni. Természetesen. A kőfejtőt? Igen, a kőfejtőt. A kőfejtőt? Igen. Nem tudom. Esetleg... ugyanarról az Odinról beszélünk, Akiyoshi? Odin golem készítéssel foglalkozni. Akkor már három Odin van ebben a városban, barátom, mert találkoztunk egy gólem készítő Odinnal, találkoztunk egy városi őr Odinnal, és egy kőfejtő Odinnal is. Bocsásson meg, nagy uram. Attól tartok, ugyanarról az emberről beszélnek. Köszönjük az idejét, nagy úr! Igazán nincs mit. Ha bármivel lehetek a segítségükre, ne habozzanak és keressenek fel. Nagyon szépen köszönjük! A vadhúsnak pedig mindig örülünk. A vadász képességeiről majd szeretnék szembizonyságot szerezni. Jó magam, szerettem látni, hogy mire képesek az emberek, mielőtt alkalmaznám őket. Úgy lesz, nagy úr! Szeretném akkor, ha elmenni. És egy napon belül idehozna nekem egy mamut fejet, egy rinocérosz fejet, és kettő sárkány fejet.
Meglátom, mit tehetek. Talán, nagy uram, lehetne egy kis engedménye, hiszen nemrégiben kapta még csak el az átok esetleg egy fegyvert, adna a kezébe, amit kíván. Akkor meg tudná oldani a feladatot, amit kíván tőle. Csak túlságosan szerény, hogy bevallja, hogy nem tudja jelen pillanatban ellátni a feladatot. Bár, tudom. Értem problémát. Jól van, természetesen minden szükséges eszközt megadunk, és akkor megkapja az idő haladékát is. Legyen 5 nap. Az idő megfelel. A fegyvert megoldom. A fegyver ügyében beszéljen a fegyverkovácssal. Ő biztosan készít magának egy megfelelő minőségű fegyvert, amilyet csak szeretne. Tudod, ő meg fogja oldani. Tudod, az a kovács... A fizetés ráér később is. Tudod, az kovács, akit lehet kovácsnak hívni. Értettem. Most pedig... azt javaslom, hogy vegyen egy fürdőt is, Akiyoshi pedig ad magának valami ruhát. És magának is barátom, természetesen. Ah, nagyon szépen, köszönjük megértését is. Akkor mikor és hol tudok a könyvtárába menni? Még ha megenged egy kérdést, még tisztelettel? A könyvtár a fogadó mögött van. Észre fogja venni egy nagy fekete épület. Kicsit poros már. Attól tartok, egy takarítás is ráfér majd. De ott vannak szép olvasmányok. Örülnék, ha ezt bővítené és ápolná. Illetve terjesztené is. És a kultúránkat is. Tudják meg a déliek, hogy itt jó az élet. Egy jó vezető által. Mindenféleképpen majd írok propaganda iratokat, melyeket elviszek majd délre, és beszámolok Ankelon hős cselekedeteiről. Látom, hamar megértettük egymást. Hello, köszönöm a követést! Nos, uraim, ha megbocsájtanak, még rengeteg a dolgom, úgyhogy... Köszönöm, hogy... Viszlát, nagyon! Nagyon szépen köszönjük, hogy fogadott minket, és elnézést a kellemetlenségért és tudatlanságunkért. Szót se többet. Igen, a Kiyoshi. Üzlet. Akkor itt várjuk meg ezt a Kiyoshi. Aki ugye a szabó is. Egy kicsit meg ki kell fújnom az orromat itt a patak szélén, mert az éjszakon itt a hidegben egy icipicit úgy látszik meghűltem. Ebből se iszok többet. Múltati, az ki lett osztva rendesen. Az új jövővény még nem része. Akkor megvárjuk ezt a emberkit. Nem vagy éhes? Legalábbis én nem tudom. Nem. Ettem a húsból. És az egy elég? Nagy hús volt. Nagy hús volt, baszd meg! Nagy hús volt! Igazán elemedben voltál, nem csak kedves vagy, hanem egyenesen daráltad a szavakat. Nagyon kitettél magadért. Nagyon igyekeztem, tudtam, hogy ez fontos nekem. Érted. Bárcsak az utolsó asszonyom is olyan kedves lett volna, mint te. Köszönjük. Úgy elmondtál most.
csatlakozom. Nem a rothadóról beszélsz, ugye? Rothadó? Annabelleről beszél? Én nem tudom a nevüket. Minden jó. Hát ott van Charlie, Miley, Siley, Miley és Annabelle. Meg is vagyok. Á, nagyon szépen, köszönjük. Jöjjenek, aztán varrok valami. Kis ruhácskát. Páncélügyében Sentinelt keressék meg. Én is én nem értek a páncélok. Szóval akkor a Sentinel az a kovács, akit nem szabad kovácsnak hívni. Értem. A kovács, ő Yamato. Yamato Motsu. Akkor ő Kovács Yamato Amatsu? Igen. Ez a teljes neve? Yamato Matsu. És... Akkor nem Kovács Yamato Matsu? Nem. Yamato Matsu a teljes neve és Kovács. Igen, de azt mondták, hogy a Kovácsot nem szabad Kovácsnak hívni. Hát mert nem az a neve. De hát a Kovácsot Kovácsnak hívják, de ő nem Kovács, hanem Yamato Matsu. Nem értem. Milyen elképzelési karuha? Gyerek. Miért vagyok ilyen geci? Milyen ruhát szeretnék? Hát én valami testhez állót. Nem kell ruha. Sajnos az előírja a... Ankenoni helyi törvény. Hogy valamit, amit viselnem kell. Illetve még egy fontos törvényünk van, ez pedig az, hogy ne nagyon legyen maguknál fegyver a városban. Ezt már hallottuk. Oh, én mindig úgy látom, hogy mindenkinél van fegyver. Igen. Yamatai vagyok szerintem. Úgyhogy... Nálam csak a vallásom miatt van. Ez is csak a díszfegyver. Á, értem. Az én vallásom a kétkezes baltát kéri. Hogy kérdezzem meg, milyen származásúak az ur? Mind a ketten hibóriaiak volnánk. Értem. Miért számít ez? Mert akkor ahhoz illő ruhát készít. Én úgy tudtam, hogy a hibóriai a közös népet jelenti, de... Úgy látszik, mégis van nemzeti ruhám. Legalább tanultunk valamit. Szokták mondani, az ember voltáig tanul. Hát jönnek beljebb, itt van két láda, hogyha az alsóban vannak a különlegesebb ruhák, a felsőben vannak az alapruhák. Nézzenek szét itt ebbe a két ládába, hogy van esetleg olyan, ami tetszik. Láda? Ja, hogy ebbe a kettőbe. Barátom, neked bizonyára jól állna a kalap. Ez? Igen, kifejezetten jól áll. Kiemeri az arcéledet. Hiszek neked. Én nem is tudom, hogy mit hordja. Van itt egy jó pár túlságosan csicsázatos ruharekemű. Ez így rendben van? Hadd nézzelek. Nem szorítja a mebbingbódat. De.
Lehet, hogy ki kéne engedni a ruhájából, nem lehetne? Hát az a legnagyobb méret, amit tudok kihíteni. Mindegy, csak a városba kell hordja. Hát... Én lehet, hogy inkább most csak szerényebb leszek. Nézzem meg az alsó ládát is. Ó. Hát... ez jó nehéz! Szerintem ez így nekem jó is lesz. Mit gondolsz? Valami cipőt kéne cserélni. Cipőt? Miért te, mert mi a bajod? Nem azt mondták, hogy nem lehetnek. Csupasz lábbal az emberek, meg csupasz mellbimbókkal. Hát igaz. És hát itt csak szandálok vannak. Szerintem az már rosszabb. Vettem csak egy szandálon. Hát akkor ha a szandál nem probléma, akkor ez most így maradna. Rendben. Akkor egy... Snow magának van egy belső, illetve egy nadrág, igaz? Összesen. Egy fülbevalót vettem még el, igen. Akkor az... kesztyű? Akkor csak kesztyűt és cipőt nem vett? Így van. Azt én jó magam. Már vásároltam lent ebben az érdekes nevű fogadóban. Értem, akkor az kettő ezüst, és akkor magának van egy... Hát de nem úgy volt, hogy Ankelon úr öltöztessen fel minket, és akkor... Az... Én is ezt hallottam. Most akkor fizetnünk kell a ruháért? Hát ez esetben akkor nem. Hát már egy pillanatra megijedtem. Hogy felkötelez minket a ruha viseletére, és akkor utána meg még mi fizessünk. Köszönjük, Szabó. Ja, szíves. Már... Igen. Szia, üdvözlöm. Látom az úriember, azért még bajban van a nevekkel. Nos, hát nagyon szépen köszönjük akkor a segítséget. Nagyon szívesen, bár... És úgy hallottam, hogy Uncle fegyvereket is biztosított volna a nagy vadászathoz a barátommal. Hát azt engem kérdezzenek. Jöjjenek elkísérni a hatalomhoz. Adin, Nincs ebben. Nézzük meg. Mondj gyorsan, Adin. Semmi, csak megnéztelek. Gyere, kérlek, odaadom a heti zsolt. Lesz a kis ládába. Mondja a testvére? Itt van a kis ládába. Igazán. A heti zsoltot. Kockiásan nézel ki. Rosszul érzem magam. Gyerek, elkísérem önöket Yamatóhoz, hát ha így... Nincs ébre, most tettem be neki 7000 követ. Megnéz. Ja, menjünk, menjünk. De ébren van a lót, hogyha szeretnél vele beszélni. Ja. Essünk túl rajta gyorsan, nem bírom ezt magamon visel. Nem tudom, mi a problémád. Teljesen jól áll. Bár az tény és való, hogy a felsőt levehetnéd. Hát azért kerültünk bajba. Jaj, igazad van, a városon belül hordanod kell, de a kalap marad. Jó.
helyen van a Lord. Igen. Most voltunk nála. Kezembe nyomott többi másfél aranyat, hogy akkor rosszom szét. Mondom, kösz. Meglátogatom akkor le. Jól van. El is nézek arra. Ha találkozol Olaffal, illetve Molotovval, akkor legyen már neki kérlek, hogy jöjjenek Molotovval, már egy igen fontos megbeszélni van. Jól van, oké. Köszönöm. Szabó. Mondd. Hány Molotov ér a városban? Egy. Elvileg egy. Én is egyre emlékszem. De már Odinból hármat is láttam. Odinból csak egy van. Az az Odin, aki most itt beszélek, ő városőr is egyben. És kőfejtő. És gólemkészítő. Ahhoz kell a kő, nem? Most, hogy így mondod, lehet, hogy a kettő átfedi egymást. De szerint nincs ébre Yamato. Hát ébresz-e fel? Nagy kár. Yamato. Yamato. Parancsok úr, lehet, hogy talán az lenne a legjobb megoldás, hogyha ha nem nagy probléma, biztosan van készleten maguknál megfelelő fegyver, amiben maguk őrzik akár a várost is, talán avval, ha ki tudja szolgálni barátomat, akkor elláthatja a feladatát, amelyet Ankeron úr bízott rá, és itt senkinek sem lesz csalódása azért, mert a kovács, akit lehet kovácsnak hívni, alszik. Na most, persze ezt megtenném, csak annyi gondolom vele, hogy én az ügyesség ügyet járom. Hogyha az úr nem az ügyesség ügyet járja, hanem az erősségét, ezért sorosat rakok felül a fegyvert. Bocsásson meg, hogy butaságot fogok kérdezni. Könyvtár van, fegyverraktár nincs. Egy verraktár sose volt, majd lesz, az is. Tervezünk. Így már mindent értek. Talán akkor a barátja és sorstársa, Odin, ha jól látom, eléggé stram úriember, és ő ébren van, talán adhat egy megfelelő fegyvert a barátomnak. Megfelelő. Szerintem majd ezt a fegyvert, azt kölcsönbe fogja odaadni, ha oda vigyük. Semmi probléma nincsen ebben, de igazán meggyőző tekintélyével én úgy érzem, hogy Ankelon úr igenis szeretné, hogy mi hamarabb elvégezhesse barátom a feladatát, és minden egyes perccel, melyel hátráltatjuk egy nemes feladatot, mint Ankelonnak fogunk csalódást okozni, mint pedig barátomnak esik csorba a becsületén, amit igazán nem akar egyikünk se. Hát... most én nem tudok igazán mit mondanom, ugyanis... ott a parancsa Ankelon úrnak, hogy... kapja a ruhát és fegyvert. Igen. Hello. Istenem, miért csinálom mindig ezt? Nem, ez roleplay szerver. Elment Lordhoz. Hát de mondta is, hogy meglátogatja a Lordot. Nem figyel talán?
Igen, mondta, csak Odin nem olyan... Hogy is mondja, bőbeszédű, aztán általában mindig beszúgta rövidíteni a dolgokat. Gondoltam már itthon. Mondta már, hogy régen találkozott a Lorddal. Talán... Mi megvárhatjuk itt, ha Odin itt lakik. És akkor... Maga el tud futni esetleg a Lordhoz, és megnézheti, hogy ott van-e Odin. És akkor így biztosan nem kerüljük el egymást. Akkor megnézem, mit tett. Nagyon szépen köszönjük. Odig levelted a felső. Hál' Isten. Gondolom, te is érted. A lótrágya szaga. Igen, pontosan arra gondoltam. Azt érzem. Tényleg kitakarítod a könyvtárukat? Át kell néznem az itteni könyveket. Talán itt van az, amit mindig is keresett az atyám. És hogyha igaza van, és nem tévedek, márpedig eddig a nyomok arra utalnak, hogy nem tévedek, akkor jó helyen járok. De addig is azt csinálom, amit mondanak. De nagyon segítőkészek a falusiak. Csak a megfelelő szavakat kell használni. Úgy látszik. És mi a terved, miután megkapod a fegyvert? Azonnal a vadak nyomába eredsz? Számíthatsz rá. Ki akarok kerülni innen? Elegem van a kedvességből. Figyelj, hogyha már úgyis vadászni vész. Ha jól tudom, sárkányokat is kért tőled az Ankelon. Ez az Ankelon. Igen, de nehéz lesz levágni a fejüket, ha nem kapok megfelelő szerszámot. Azt szerintem megoldott kőből is. Viszont nekem szükségem van két dologra, amit könnyedén meg tudsz onnan nekem szerezni. Mondj csak! Ha már úgyis csak a fejét kérte, de a szarvát nem. Azokból gyűjts nekem össze 20 darabot. Remélem, és a mérítőket. Elhozom, amit kértél. Ha jól láttam, az úriember ez ilyen dárdás. Á, üdvözlöm uraim! Üdvözlöm uraim önöket! A másik úriember ez inkább kardos? Hát őt kért ezzel. Kérhetném, hogy visszaköszi a felsőjét? Csak ő ne... Csak ő nekik. Már egy kicsit megigazítom. Már egy kicsit. Úgy. Nehogy szorítson itt téged nagyon. Így már jobb egy kicsit. Rosszul vagyok. Akkor jó lesz. Ó, bocsánat, megyünk. Megy csak nyugodtan. Hogy hívják a...
nagyobbik darab urat? Vejun megteszi. Ah! Oh. Micsoda? Vejun. Vajon, buzogány, kard? Kétkezes csatabán. Kétkezes csatabán. Hogy vegyem a szívét, az lehet, hogy nincs. Száll szépen meg van csinál. Egy kard is megteszi akkor. Ha nem probléma, én csak egy körbenézek a műhelyébe, igazán csinos. Egészen nyugodtan. Próbálok nézni valami normálisabbat. Hát a katanász nem adnám oda, mert ezt kap. Beleteszek ide 2-3 fegyvert a ládába. Ezt nézze már meg. De ez már meg van erősítve. Ez jó lesz, köszönöm. Látod? Jó az! Nézd meg! Ezek ennél az egyszerű kis késeknél bármi jó. Pont befért a zsebembe. Szerintem inkább ez a buzogány, az jobban illik az úriember. Meg a másik úr is itt van, még egy-két karddal. Ugye erősítetni. Én igazából nem nagyon tudok harcolni, épp hogy el tudom forgatni ezeket a késeket. De esetleg, ha vannak élesebb késeik, akkor nagyon szívesen használom őket, de körülbelül itt ennyi az összharci tudásom. A szolgádnak jó lenne ez a buzogány. Ó! Hey! Hát ezt nem igen szoktam osztogatni, mert ez úgymond, hogy mondjam... Az obszidián buzogányat gondol? Különleges fegyver, nem. Az úrnak ez a kés. Ah! Én nem igen vagyok késes. Ezt csak úgy találtam. Szabad megfogni? Egészen nyugodt. Hát ez ilyen, hogy mondjam... Hogy hívják, ez legendás fegyver, úgyhogy az ilyet nem igen szokták osztogatni. Igazán jó a kiegyensúlyozása. Köszönöm. Használja egészséggel. Köszönöm szépen. Az úriembernek kard jó lesz, milyen állapotban van? Megfelelő, köszönöm. Az éle mennyire csorba? Élesnek tűnik. Ha nem, akkor... Mindjárt adok önnek egy fenőkövet ebben, ami húzza át. Mert azt a kardot már egyszer-kétszer használtam, az már egy pár fejet levágott. Remek. A fenőkövet majd tegye el, azt ha életlen a kard, akkor húzza át vele. Ott van a ládába. Köszönöm. Ankelon úr, biztosan... elégedett lesz a segítségükkel, és akkor a barátom tudja teljesíteni Ankelon kérését. Pajzsot szokott az úriember használni? Conan Exile a játéknál. Nem, köszönöm, ez megfelel. Akkor jó. Hát, ennyi fegyverkészletem volt testvérem, úgyhogy mozzusztam be máma körülbelül mennyit? Olyan 40 darabot? Köszönjük, az eléget segít. Tudtam volna, hogy kétkezes pallos kell, akkor nem szoktam volna eléget. Ó, honnan tudhatta volna? Azt se tudtuk, hogy Ankelon úr ilyen kegyes lesz velünk, és ilyen nagy segítséget fogunk kapni. Még jó, hogy a barátom képes páncél nélkül is harcolni. Tészekiek azok segítik egymásra, arról van szó. Ez mindig így volt. Hát kétkezes kardon meg egyedül az a katana van, de azt nem adnám oda, mert ezt Yamato-tól kaptam. De a másikat azt odaadhat. De azok ügyességesek, te inkább az erőhíve vagy, nem? Nem nekem való. Hát jó.
Nekem való az, hogy gyorsan letudtam. Ez nem az. Hogy az? Akkor az. Nem tudom. Kassadom. Na jó van. Akkor átöltözök azt, ha úgy van, akkor megyünk, vagy valami más dolgot van, testvér? Most monotobot akarom megkeresni először. Hát, ha ébren... Igen, Ankelon úr nagyon mérges volt rá, és... hogy is, elég finoman fogalmazta, de én szavaiból úgy ítéltem meg, hogy szeretné, hogyha minél előbb a színe elé vinnék. Kedves jó uram, kedves Snow, megkérhetném, hogy ha adok egy papírt, akkor itt várok megfelelő dolgok, tintát, tollót. Igen. Leírná nekem, hogy pontosan, hogy miket mondod. Pontosan. Szóval legy- írás. Hát, nagyjából emlékszem csak rájuk, nem olyan jó a memóriám, de persze, természetesen segítek. Akkor menjünk a házához? Aki megváratnak itt, hogy valahol. Szerintem a barátom már minél előbb szeretné teljesíteni Ankelon úr kérését. Jól gondolom? Igen. Szóval, ha nem nagy kérés, akkor eljön a lakásunkhoz, és akkor ott átveszem nagyon szívesen a papírokat, és megírom őket. Persze, rendben. Köszönöm. Jó, még gyere barátom, akkor adok neked is egy kulcsot. Bár tudom, hogy anélkül is megoldod a házadba való bejutást. Köszönjük szépen a segítséget! Szívesen. Találtam egy kulcsot. Odin, ha ráérsz, tényleg nem fontos. A tűzhelyben? Ha... Igen. És el is tetted? Hát nem fogok még magadom. Igen. Hogy... Hát akkor végül is szabad vagy. És nem tudom, hol lakik ember. Leszedem ezt a szart. Kapunál, déli kapunál, délfelől érkező kapunál, az első ház balra, a bank utáni ház. Egyből. Ja, jó. De hogyha van kedved, tényleg, semmi rád nem utat. Akkor ha nincs szükséged rám, én elmegyek innen. A feladat adott. Én is megteszem, amit tudok. A többiről meg úgy is értesítelek. Bár téged a részletek mindig is untattak. Megpróbálok tömör lenni és velős. Főtéren megyek. Lekötelezel. Akkor szárnyalj szabadon. Csillő. Később találkozunk, barátom. Álljon az ég. Találd meg Javal útját. Na, ez egész jó volt. Többet kihoztam belőle, mint gondoltam. És továbbra is egy szörnyű RP-s vagyok.